van, tehát most be van-e, meg 8 bemente, meg látszódjon, hogy ki van írva az első alapjásújban. 21-13.80. Hova tudják? Vigyázzatok, normál szemét avval nem lehet, mert azért szelektív. Mindjárt végetek, és nem lesz menjék tovább az elsőre. Ezek pár pillanatot nem kell vissza, és olvasd. Légy szíves, mit gyűjtöttünk össze? Összegyűjtöttünk feladatainkat, elgondolásainkat és az ötleteinket, tanácsainkat az energia takarékosságáról. Villany. Ha süt a nap, lekapcsoljuk a villanyt, a sötétítő függönyöket szélesebbre húzzuk. Szünetben óra végén figyelünk a villany lekapcsolására. Energiatakarékos izzókat használjunk mindkét iskolában. A kapcsolók alá figyelemfelkeltő táblákat helyeztünk. Ha nem használjuk az elektromos berendezéseket, kikapcsoljuk. Nem hagyjuk a készülékeket készenléti állapotban. A számítógépeket energiatakarékos állapotra állítjuk. A képernyővédő 1 perc, monitor 5 perc, merevlemez 20 perc után kikapcsoljuk. Nem is gondolnánk, hogy a mai modern világ kedvelt készüléke a számítógép. Milyen sok energiát fogyaszt, főleg amikor nem használjuk, és csak úgy magára hagyjuk. Általában bekapcsoljuk a számítógépet és perifériákat, nyomtató, fax, stb., amikor abba hagyjuk a rajta végzett tevékenységet, egyszerűen ott hagyjuk órákig, és más tevékenységet végzünk. A számítógép egy bizonyos idő után készenléti módba vált, ha ez be van állítva. De az igazi megoldás, ha kikapcsoljuk. Egy 300 wattos készülék 5 órai üres járatban fölöslegesen 1500 wattórát fogyaszt, egy hónapban az 45 kW. Egyszerűen egy kapcsolós elosztóval az összes készüléket lekapcsolhatjuk, ha már nem használjuk azokat. Ugyanígy minden távirányítóval rendelkező készülék 5-10 wattóra készenléti teljesítményt fogyaszt.